Banyák István rengeteg szép emlékkel büszkélkedhet. A Csallóközi Táncegyüttes primása volt, muzsikált többek között az első szlovákiai magyar bálban, a Bécsi Operett Színházban, valamint a prágai Spartakiádon. 15 évvel ezelőtt pedig Dunaszerdahelyen megteremtette a bihari emlékest hagyományát. Amikor 8 éve mentem, megalakítottam a Dunaszerdahelyi Roma Muzsikusok Társulását. Abomba sok éven köröztül nem csinálták ezt, és akkor úgy nekiérettünk, hogy megcsináljuk azt, Bihari János, tovább visszük. 64-ben kezdődött, akkor volt Abomba, aztán 90-es években valahogyan ellaposodott, aztán 13 évig nem volt. Én most fölébresztette. Hála Isten, remélem, hogy én utánom, ha majd nem leszek, lesznek, akik tovább viszik. Az ismert Csallóközi cigányprímás Sárközi Pál közel 3 éve Japánban zenél. A zene maradt, a stílus azonban változott. Klasszikus zenét játszunk, olyan felállásban vagyunk, hogy hegedű, zongora és cselló. Én szeretek kóstolgatni, mindig is így voltam a zenével, mindenevő vagyok. Minden zenei stílusnak az alapja a klasszikus zene, tehát valamikor én is klasszikus zenét tanultam. De ugyanúgy a jazzzenész vagy a tánczenésznek is muszáj tanulni a klasszikus zenét, az az alap. Az est során a cigányördögök is elkápráztatta a közönséget. Az együttes a világ számos országában játszott már nagy sikerrel. A mi zenekarunk arról híres, hogy a cigánzenét klasszikus stílbe átvezettük. Brahms magyar tánc, hát azt ismerik egész világon, a Liszt Ferenctől ugyanúgy a dalamokat ismerik egész világon, és mink cigánzenészek földolgoztuk klasszikába, és ez nagyon sikeres dolog kint. A fellépők egyike, Bősi Szabó László jól ismert tájainkon. A nótaénekes fontosnak tartja, hogy a két hungarikum, a magyar nóta és a cigányzene ne merüljön feledésbe. A cigányzene nélkül el sem tudom képzelni a magyar nóta éneklést. A cigányzenészek tudják a legjobban elkísérni a magyar nótát. A magyar nóta az olyan, mint a franciáknak a chanson, és hát ebben a magyar ember a lelkét, szívét, mindent bele tud adni. A teltháznyi közönség Benedek Fi Katalin produkcióját is láthatta. Az erdélyi származású opera, operett és nótaénekes véleménye szerint csak úgy érdemes énekelni, ha az lélekből jön. Minden nótához kapcsolódik valamilyen emlékem. Most is pont eléneklem az egyik kedvenc nótámat, az Ott, ahol zúg az a négy folyó. És nekem az gyerekkorom óta egy nagyon-nagyon meghatározó dal, miközben azért ez nem teljesen gyerekeknek szóló dal. Azzal kellett sajnos szembesülnöm 9 évesen Kolozsváron, hogy édesanyámat szájon vágták, mert magyarul beszélt hozzám az utcán. És ez akkora trauma volt, hogy azt hiszem egy csomó dal így született meg bennem, mert valamilyen módon kötődik hozzá a lelkem, a családom, az otthonom, a hovatartozásom, a magyarságom. Yeah.